Kellemes napot kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Live szokásos hétfői tartalma, a City Skylines 2, ahol ezúttal a New York inspirálta New Liberty városából jelentkezünk, és a mai alkalommal arra gondoltam, hogy mivel itt jelentkezik az irodákra kereslet, ezért mindenképpen szeretném megmutatni az új Office csomagot is, amit az eddigiekben azért nem tudtam még bemutatni, mert hogy nagyon sok városomban nincsen kereslet az irodákra, de itt szerencsére ez fokozottabb mértékben jelentkezik, úgyhogy szerintem rögtön ide mindenfajta cicoma nélkül le is raknék egy ilyen blokkot. Ez a High Density Office Evolution fogja jelenteni, és majd fokozatosan fog itt beépülni az egész terület, és akkor látni fogjuk, hogy hogyan is néznek ki ezek az épületek. Alapvetően ez a csomag egyébként nem kapott egy túlságosan fényes értékelést, szerintem nincsen vele baj, tehát hozza a kötelezőt, csak talán az árazással lőttek egy kicsit mellé, azért, mert hogy ez is ugyanúgy 8 euró volt, mint a City Stations, de hát összehasonlíthatatlanul kevesebb tartalmat foglal magába, tehát ez csak irodaépületeket jelent, most már kezdenek is megjelenni ezek az épületek, és leginkább ezt a historizáló európai stílust fogja vinni, legalábbis az elején, és utána majd fokozatosan fog ez átalakulni egyre modernebb épületté, hasonlóan, mint a City Skylines egy renewed historiában, rá fognak épülni majd a modern részek erre, úgyhogy egy kifejezetten izgalmas dolog lesz ezt figyelni, hogy hogyan fog majd átalakulni ez a High Density Office, és úgy látom, hogy nem is ettük meg rá a keresletet, úgyhogy akkor én még építkeznék ide is újabb office-okat, és akkor itt tulajdonképpen egy teljes negyedet létre lehet hozni. Alapvetően elég sokféle méretben áll rendelkezésünkre, úgyhogy ebből következően egészen szépen kitöltik a teret, különösen akkor, hogyha kisebb léptékben próbálunk építkezni, de amit nem töltenének ki, ott természetesen van arra lehetőség, hogy csináljunk egy ilyen placot, és ez most nekem egy jó inspirációt adott arra, hogy akár ide a legnagyobb szökőkutat is betegyem, illetve a szokásos kellékeket. Közben mindjárt ki is világosodik, és akkor megcsodálhatjuk mindezt napfényben is. Na, ez egy érdekes dolog, ez minthogyha eddig nem lett volna, hogy saját világítással rendelkeznek ezek a kis bodegák, de lehet, hogy csak én nem vettem észre. Az biztos, hogy a játék az folyamatosan fejlődik, és most a készítők, az Iceflake Studio, immáron az Iceflake Studio, az azt tűzte ki céljául, hogy javít egy kicsit a játék teljesítményén, ami nagyon-nagyon ráférne a City Skylines 2-re, hiszen van egy 30 000-es városom, és már érzem azt, hogy néha bizony beszaggat, ami nem egy állapot, és úgy, hogy a modolt tartalmak közül csak a hivatalos Region Packs-es tartalmak vannak letöltve. Még nézek ide pár fűt-fát bokrot, mondjuk ezeket, és akkor tulajdonképpen ezt a teret el is engedhetjük. A másik probléma egyébként az, hogy a propokat nem igazán használják, pontosabban, ha parkot építesz, akkor oda fognak menni az emberek, de ha ilyen propokat raksz le, vagy akár egy ilyen jó kis teret itt megalkotsz, azt nem fogják használni. Ezen biztos, hogy változtatni kell, mert sokat jelentene abból a szempontból, hogy mennyire élő a játék, hogyha ki is használnák ezeket a tereket a városlakók. Nos, így néz ki akkor az egyik Office Evolution, és így néz ki a másik. Hát azt nem mondanám, hogy sikerült úgy lerakni ezeket, hogy egyforma irányba nézzenek,
Nyilván ezen lehetne ügyeskedni. Én azt tudom mondani, hogy ez az Office Evolution épületcsomag, ez alapvetően ilyen mindenes, mert ez a típusú épület, ez ami gyakorlatilag bárhová elfér, akár még egy modern negyedbe is, és hogyha nagyon merészek akarunk lenni, akkor akár ezt egy ilyen teljesen avantgárd stílusba is el lehet vinni a színezéssel. Tehát itt akár választhatok teljesen össze nem illő színeket is, mondjuk akár zöldet, lilát, fehéret, és akkor el lehet vinni egy teljesen másfajta irányba ezt az amúgy kicsit semlegesnek ható témát. A két széle lesz, hogyha jól látom, a lényegi rész, és nem is lehet mindenhol színezni, mert például itt a háttérben ez marad mindenképpen fehér, akár hogyan is próbálom beszínezni, de mondom, egy teljesen avantgárd negyedet lehet kialakítani, ami egyébként nem is lenne idegen New Yorktól, úgyhogy én itt most egy-kettőt így mutatóba megszínezgetek, de persze nem fogom annyira túlzásba vinni, hiszen az alapvető színek is nagyon jól néznek ki, mint ezek az olyan színek, amelyek sokszor inkább mesterségesnek hatnak, és hát azért a New York-i képek alapján lehetett azt látni, hogy azért itt alapvetően egy olyan városról van szó, ahol minden is elfér. Az egy más kérdés, hogy hogyan lehetne azt kialakítani, hogy kevésbé legyenek ezek a színek artificialok, vagyis mesterkéltek. Lehet, hogy úgy kell húzni, hogy nem végletesen, hanem egy kicsit finomabban húzom ezt a csúszkát, és hogyha nem teljesen ide húzom a szélére, akkor már is kaphatok egy természetesebb hatást. És akkor így már is mennyivel másabb a hangulata az Office Evolutionnek, de mondom, hogy alapvetően ez is teljesen jól néz ki, tehát teljesen vállalható és be is illeszthető egy-egy városnak a szövetébe. Tehát ez az Office Evolution csomag mindenképpen arra jó szerintem, hogy univerzális csomagként tud jelen lenni a gyűjteményünkben. És én a nagy sikerre való tekintettel még ide is be fogok rakni, már a gyárnegyed mellé egy kis Office Evolution-t. Alapvetően, ha kisebb lenne a vasútállomás, akkor ide raknám ezt az Elevated Bypass Station, de itt teljesen esélytelen, hogy ez elférjen. Úgyhogy arra gondoltam, hogy itt az Uptownnál még egy kis kompromisszummal van annak helye, hogy egy teljesen új vasútállomást alakítsunk ki, és akkor ez pedig úgy fog történni, hogy megnézzük a méretet. Ugye ez így eléggé nagynak néz ki, ezt a halfarmot egy kicsit visszavágjuk, pauzáljuk, és akkor ide beépítünk egy új típusú vasútállomást, ezt az Elevated Train Station-t. Igen, hát ugye ez itt el is férne akár, de egy kicsit visszább kell ezt az egész történetet hozni. Sőt, hogyha nagyon akarnám, akkor még meg is tarthatnám ezt a saktáblaszerű elrendezést, de azért ferdeutat fogok ide beépíteni, mert hogy akkor természetesebben tud ide beérkezni a vasút, és akkor erről úgy kéne gondolkodni, hogy itt kettő ág is van, az egyik az megy tovább New Gurneybe, a másik pedig a kocsiszínbe, úgyhogy itt még egészen biztos, hogy külön szintű kereszteződés lesz, és utána pedig már véget érhet az Elevated szakasz. Ezt itt így beépítem, illetve újra gondolom ezt a vágány részt is, csak újra gondolnám, de azért így megoldható. Viszont akkor már most gondolva a jövőre a West Key Drive-ot azt föl kell emelni, akár folytatódhat így is, ezzel a nagyobb formátumú résszel, idáig még el kell húzni, itt fölemelem,
megyünk tovább, itt tudok leereszkedni, illetve folytatni ezt az egészet. Eléggé pókhálós itt minden, de hogyha alagutat beépítek, akkor meg tudom oldani, akár így is. És itt tulajdonképpen, hogyha itt ezt folytatjuk, akkor itt akár egy ilyen külvárosi Broadway is létrejöhet. Majd ide fogom szánni azokat a negyedeket, ahol inkább az ilyen bérházas részek vannak, de még ez sem teljesen biztos, tekintettel arra, hogy itt azért van egy szennyező üzem, de úgy látom, hogy a szennyező üzem az errefele fújja a füstöt, tehát akkor szerintem ebből nem lesz semmiféle probléma, hogyha ide építkezek. És ha már ilyen szép időnk van a játékban is, akkor ki is lőttem a nappal éjszaka váltakozását. Nézzük meg, tehát akkor itt van egy új vasúti csomópontunk. Vasúti csomópontnál természetesen meg kell, hogy álljon, akár tulajdonképpen mind a kettő vasútvonal is, és akkor ugye itt kéne, hogy legyen egy buszkapcsolat is. Ezt szerintem úgy fogjuk tudni megoldani, hogy a buszt azt eltérítjük ebbe az irányba. Többféle megoldás létezik, az is, hogy mondjuk ide beépítünk egy buszterminált. Most ezt fogom megmutatni, bár az igazság az, hogyha nagyon takarékoskodni akarnék, akkor teljesen megfelelne az is, hogy ide beépítek egy buszmegállót, mert akkor azért az jóval olcsóbb lenne. Ugye most ezt a buszterminált gyakorlatilag egyetlen egy szemjáratnak építjük, de majd a későbbiekben próbálok erről úgy gondolkodni, hogy több járat is meg tudjon itt állni. Oké, akkor ezt elhúzzuk erre, illetve csinálunk 2 közbenső megállót. Ez egy rég felhagyott buszvonalnak a megállója, és akkor ide ezt be is tudjuk kötni. Igazából teljesen mindegy, hogy hogyan fog ez menni, és ugyanezt visszafele is megcsinálom, és akkor innentől kezdve van egy közvetlen kapcsolat a busszal is, és így már akkor remélhető az is, hogy mindezt használni is fogják. Itt ez nagyon nincsen jó helyen, át fogom helyezni. Hogyha áthelyezel egy megállót, akkor nem fog megjelenni a lefele mutató hüvelykúj, még hogyha lerombolod, akkor bizony ki fogják fejezni a lakosok az elégedetlenségüket. Így már 18-an várnak is ennél a csomópontnál. Tulajdonképpen ez lehet az Uptown Terminál, mert igazából most még a semmi közepén található ez a nagy vasútállomás, de mindjárt be fogom majd népesíteni különböző épületekkel. És mivel itt várhatóan nagyobb forgalomra számíthatunk, ezért akkor én erről úgy gondolkodnék, hogy ide mindenképpen kereskedelmi egységeket raknék. Itt szépen kisimogattuk ezt a zónát, így akkor megjelenhetnek ezek az épületek, és akkor ide is ki lehet alakítani egy jó kis sarkot. Jó lenne egyébként, hogyha már több surface közül lehetne választani, bár modokkal már lehetséges, hogy több fajta ilyen kövezet legyen, de egyelőre még az alapjátékban csak ennyi van benne, ennek is örülünk, és akkor itt kialakítok egy ilyen kis sziklakert-szerűséget, vagy legalábbis próbálok valami inspiratív dolgot ide csinálni, akár úgy is, hogy nem zárom ezt be itt teljesen, élve a művészi szabadsággal, és ide akkor zabáldát nem is rakok. Amikor először voltam New Yorkban, akkor az volt a legemlékezetesebb, hogy az Irén, aki minket vezetett, az azt mondta, hogy na, hát itt New Yorkban minden sarkon van valami zabálda. És ez milyen igaz volt. Tényleg gyakorlatilag utcánként volt valamilyen olyan lehetőség, ahol lehetett enni. Az más kérdés, hogy utcai árustól enni
New Yorkban, az bizonyos kockázattal jár. Az ilyen típusú ételes kocsira gondolok, amely nem biztos, hogy minden higiéniai követelménynek eleget tesz. Mondjuk így. Nézzük tovább. Itt ezt nem tudom beépíteni. A későbbiekben majd lehetne hozzá metró megállót építeni, de nagyon érdekes, hogy ahhoz, hogy te Subway Interface tudjál építeni, ahhoz villamost kéne létrehozni a városban. Amit meg nem értek, hogy miért, mert hogy a villamosnak és a metrónak itt mi köze van akkor egymáshoz, az egy más kérdés, hogy ez adott egy ötletet. New Yorkban is van egyébként villamos, csak New Jerseyben, illetve Newarkban, úgyhogy elképzelhető az, hogy hosszú távon itt New Guerneyben majd megjelenik a villamos közlekedés is, de hát ehhez ezt még nagyon is be kell építeni, hogy itt értelme legyen villamost létrehozni. És inkább New Yorkban is ez a fajta villamos közlekedés inkább ilyen light rail, tehát inkább arról beszélünk, hogy elkülönített pályán közlekedő városi villamos, amely olykor a metró szerepét is átveszi. Ezek Manhattanen belül nem találhatóak, de New Jerseyben és Newarkban igen. Newark az onnét lehet ismerős, hogy ott játszódott a Mafiózók című amerikai sorozat. Reménykedtem, hogy le tudom ezt úgy zárni, hogy errefele fognak beépülni, de ha nem, az se baj, mert akkor ide be tudok építeni egy parkot. Pont. Az Isten is ennek teremtette. Itt egyelőre még nem fognak beépülni a kereskedelmi egységek, mert hogy nincsen rájuk kereslet. Itt viszont lehet ezt tovább húzni, ezt a részt, akár úgy is, és ez nekem egyébként bevált, hogy ezt itt mind összekötjük, és akkor egyetlen egy ilyen kivezető rész van, amellyel ki lehet menni a vasútállomásról, és akkor majd valahova szerintem ide kezdem el fölépíteni az újabb lakónegyedeket, illetve akár ide is jöhetnek, de vasútállomás, illetve metróállomás közelébe, pláne egy ilyen nagy intermodális csomópont közelébe azért az a célszerűbb, hogyha inkább kereskedelmi egységeket építünk. Nézzük akkor tovább, milyen problémák vannak a városban. New Guerneyben igen komoly probléma van azzal, hogy igencsak költséges beszerezni a különböző nyersanyagokat, és itt elsősorban a kőre gondolnak, ugyan profitábilisek ezek az épületek, de egészen biztos, hogy ezt még lehetne növelni abban az esetben, hogyha lenne hol követ bányászni. A kő az szerencsére nagyon egyszerű történet, mert követ azt akárhol lehet bányászni, illetve kitermelni, úgyhogy akkor megpróbáljuk valahova ide beépíteni ezt a kőbányát, akár egyébként szerintem még ez ide is kerülhet. Hogyha kőbányát építesz, akkor egyébként az nagyon jó föl tudja dobni az egyébként monotonnak ható gyárnegyedet. Igen, 448 tonnányi hiányunk van, az nagyon soknak számít. Tehát lerakok ide egyet, és akkor inkább most a kisebb típusú kőbányákkal próbálkoznék. Nem kell, hogy nagyon nagy legyen, ne legyen elnagyolt a város, próbáljuk meg szépen kialakítani, még akkor is, hogyha New Yorknak ugye az a másik neve, hogy a nagy alma, de nem azért, mert hogy elnagyolt lenne, hanem azért, mert hogy több mint 8 millió ember lakik csak New York városban, a vonzás körzetében, az agglomerációs körzetben pedig kb. 2 magyarországnyi lakosság található. Itt látszik, hogy ez a vasútvonal enyhén süllyesztett, de szerintem ezt le lehet még inkább süllyeszteni,
illetve az is látszik, hogy nincsen elég szerelvény, ide már csak akkor férne el, hogyha én kiterjeszteném itt a partokat. Most azt már nem szeretném faragni, hanem akkor helyette megnézzük ezt az új kompakt típusú vasúti kocsiszínt, vagy remiszt. Igazából ide is le lehet ezt rakni. Ez tényleg nagyon apró, amilyen nagyok az állomások, olyan kicsik és jól használhatóak a kocsiszínek. De úgy látom, hogy némi tereprendezés azért itt el fog férni, bizony, mert New Guernsey az már jellemző arról, hogy rendkívül ráncos a talaj, akár ezt itt teljes egészében is meg lehet faragni. Most még egyszer nekifutunk a történetnek, eléggé nehezen adta meg magát, de végül sikerült. A probléma még az, hogy a vízellátás nem biztosított, mert a híd az nem továbbította azt, most már ez is rendben van, az áram pedig már eleve is rendben volt, és akkor innentől kezdve elvileg te indulhatnál, de szerintem azért nem indul, mert hogy ebbe az irányba nem kanyarodik be rendesen. Hát itt most próbáljuk meg megcselekedni, amit megkövetel a haza, így bekötöttem, és akkor most indult el az új vasút, amely a New Guernsey Local. Szerintem egyébként pont egyetlen egy ilyen vonat hiányzott ahhoz, hogy teljes legyen a flotta. És akkor még mindig elég nagy a kőhiányunk, 391 tonna, akkor ezt nem fogjuk megúszni úgy, hogy ilyen kis léptékben építkezünk, akkor egészen biztos, hogy nagyobb léptékben kell erről gondolkodni. Itt maradhat egyelőre a szintbeli kereszteződés, és akkor ide létrehozok jó sok kőbányát. Ennek ellenére azért próbálom úgy csinálni, hogy ne legyen túlságosan elnagyolt, már csak azért is, hogy ha éppen signature buildinget lehet kioldani, mondjuk a kőbányákkal, vagy bármilyen természeti erőforrás kiaknázásával, akkor célszerűbb inkább több kicsit építeni, mint egy nagyot. Például mondjuk ez nekem rögtön nem annyira tetszik, mert ez már túlságosan nagy, már ez is határeset, de ez egyértelműen a túl nagy kategória, miután akárhová lehet kőbányát építeni, ezért itt inkább majd kialakítok egy gyárnegyedet, vagy akár egy lakónegyedet, és a többi helyre fogok majd beépítkezni. Már ez is olyan nagynak tűnik, úgyhogy ezt is vissza fogom venni egy picit, és máshová pedig be lehet építkezni majd még kőbányákkal, illetve lehetséges, hogy az is kéne, hogy most már vagy egy kikötőn kezdjünk el gondolkodni, vagy akár egy olyan repülőtéren, ami a teherszállítást meg tudja oldani. Most úgy állunk, hogy 364 tonna, most már csak 310 tonna, ami a hiányunk. Ez úgy adódott, hogy 2 ilyet építettem, tehát akkor még azért elég sok ilyet kéne építeni. Azt látom, hogy egyre jobban csökken a deficitünk. Probléma az, hogy 198-at termelünk, most már 216-ot termelünk, 476-ot dolgozunk föl, és akkor ebből kijön a 260-as veszteség, viszont enyhén érzékelhető az, hogy a profitunk megnövekedett annak következtében, hogy olcsóbban tudják a követ beszerezni. Ide is elférne még egy kőbánya, de az már túl monoton lenne, úgyhogy arra gondoltam, hogy akkor inkább ide még jöhet gyárnegyed. Ez a gyárnegyed, ez mindig ilyen nehéz kérdés, hogy lehet ezt ízlésesen megcsinálni, de szerencsére azóta, amióta tudunk a zónákkal bűvészkedni, már azért egy picit ez is könnyebb. Ránézek akkor az olajra is, hogy ott mi a helyzet, mert akkor lehet, hogy ide
simán bejöhet egy olajkút, ebből is van egy elég méretes deficitünk, úgyhogy akár ezt így csinálunk egy ilyen kétosztatú dolgot. Ide úgy fogom megcsinálni, hogy még egy ilyen kis szervízút az elférjen, de olajat azt lehet a tengerből is szerezni, most viszont ez tűnik egyszerűbbnek, ez a megoldás, és itt ezt nem is tudom folytatni, de talán nem is baj, lezárjuk egy küldösszekkel. Sikerült kioldani a rakéta üzemanyaggyárat, amely egy baromira szennyező üzem, és a Supply Chains Content Creator Pack-kel érhető el, amely fizetős, és amely nem sokkal egyébként a Bridges and Ports után jelent meg, de aki megvette a nagy csomagot, vagy akár a Waterfront csomagot, a Supply Chains és a Skyscrapers sajnos már nem volt benne. Úgy látom, hogy megint mutatkozik kereslet az irodákra. Építsünk akkor még néhány Office Evolution-t. És hát reméljük, hogy a jövőben majd nagyon sok ilyen ingyenes, vagy akár fizetős frissítés jelenik meg, mert ez kell ahhoz, hogy el tudjon jutni oda a CS2, ahol most a CS1 van, hogy már nem kell azon gondolkozni, akár már alapszinten sem, hogy mit építsél, vagy hova építs, mert hogy annyi fajta lehetőség áll rendelkezésedre, hogy mindig kapsz valamilyen újabb inspirációt. A CS2-ben egyelőre ez még nincsen így, azért, mert hogy még nincsen annyi épület, hogy mindig tudja az ember, hogy mit akar építeni. Nekem is van, amikor nagyon szerencsésen el tudom kapni, hogy na most építünk egy alagutat a város alatt, vagy megépítjük a villamos terminált, de ez nem mindig van így, aminek pedig az az oka, hogy még nincsen annyiféle épület, hogy mindig tudjon az ember inspirálódni. Nézzünk rá a munkanélküliségre, 6,1%, akkor nagyobb házakat nem tervezünk, bár mondjuk kellene azért, mert például mondjuk itt a profit az kiábrándító ezzel a mínusz 356 000-rel. És itt is vannak nagyon komoly problémák, ami a turistákat illeti, hogy egyszerűen nincsen elég turistánk, ami azért érdekes, mert hogy vonattal és hajóval is hozzuk az utasokat. Hát a repülőtér az még hiányzik, ez egy nagyon jó kérdés, hogy hova tegyük. Igazából, hogyha ragaszkodnék az eredeti New York térképhez, akkor ide tenném a repülőteret, azért, mert hogy itt Newarkban található a Newark Liberty, ez az egyik, a másik az valahol itt található lenne Queensnek nagyon a szélén, lehet, hogy majd pont ide építjük föl a mi JF Kennedy-nket, a harmadik repülőtere pedig az, hogyha ez Queens-t ábrázolná, hát ez annyira nem Queens-t ábrázolja, de hogyha itt ezt elvágnánk, körülbelül akkor itt lenne a LaGuardia nevezetű repülőtér, az egyetlen olyan repülőtér, amely semmilyen kötött pályás közlekedési kapcsolattal nem rendelkezik. Meggondolandó akkor tehát ez, hogy a kereslet további generálása érdekében építsünk egy repülőteret, és akkor szerintem ezt is fogjuk csinálni. Most jó sok területet kisajátítok, ezzel rögtön egy 17 000 profittól búcsút is vettünk, és úgy kéne valahogy megoldani, hogy a kötött pályás közlekedést is lehessen biztosítani, tehát ugye itt van most a 3-as vonal, ami New Guernsey-ig jön, de hogyha ezt tovább tudjuk húzni,
ezt a 3-as vasútvonalat idáig, a repülőtérig, akkor tulajdonképpen ide már nem kell nekem metrót küldeni, úgyhogy az egy nagyon előnyös dolog lenne. Na de, itt ugye nagyon-nagyon ráncos a talaj, tehát ezt mindenképpen ki kell simogatni, és mondjuk ez ekkora méret, amit meg lehet határozni, sőt, akár még azt is mondhatnám, hogy még egy picit följebb is lehetne az egészet emelni, de ez így is magaslaton van, valamilyen szinten, úgyhogy elég lesz ez nekem így is. Most nagymértékű tereprendezést fogunk végrehajtani, és akkor ezt már ugye mondtam, hogy úgy célszerű lerakni az épületeket, hogy ferdén, tehát nem teljesen kell igazodni ahhoz, hogy ezek feltétlenül egyenesek legyenek. Úgyhogy most egyelőre annyit tudunk megcsinálni, mivel elfogytak a development pointjaink, hogy előkészítjük a terepet, és akkor majd ide lehet beépíteni a repülőteret a későbbiekben. Szerintem egyébként majd így fogom ezt a repteret lerakni. És akkor a vasútvonalnak majd valahogy így kell bejönnie. Itt ez a New Gurney rész, ez leginkább kertvárosi jellegű, és azon belül is az angol száz épületek azok, amelyek dominálnak. A low density rezidentálok jellemzően gyorsan beépülnek, akkor is, hogyha a munkanélküliség amúgy probléma a városban, mert hogy ezek nem jelentenek túl sok pótlólagos munkaerő kínálatot, tehát sokkal könnyebben és sokkal több beépül, hogyha ezeket lerakjuk. Próbálom még itt kiterjeszteni a zónát, sikerült egy nagyobb placot létrehozni, így már be is lehet mindezt népesíteni. Tovább megyünk a UK épületekkel. Ezek egyébként ilyen 2-es szélességűek jellemzően. Ide már majd jöhetnek sorházak is, akár az alap, észak-amerikai, stylish, ide egy park. Ami majd hosszabb távon problémát okozhat esetleg, az az, hogy itt kelleni fog egy kapcsolat mindenképpen. Azt el tudom esetleg képzelni, hogy már most gondolva a jövőre, mivel ide híd az nem fog elférni, a Third Avenue-t megpróbálom lesüllyeszteni, és átvezetni az új városrészbe, ahol azért szintén próbálom majd ezt a sakktáblaszerű elrendezést megalkotni. Korán jött a tél, de akkor ez azt jelenti, hogy itt most, bár ez egyelőre még nagyon távoli, de van egy újabb kapcsolat, viszonylag egyszerűen sikerült egyébként ezt itt megcsinálni, meglepően, könnyen. Ennél sokkal jobban szokott nyafogni a játék, hogyha neki víz alatti alagutat kell építeni, és akkor ezt itt viszont át tudjuk alakítani, úgy, hogy ne a semmibe vezessenek az utak. Ide pedig maradva az eddigi felhőkarcolós résznél, ez gyorsan be is épült, ami annál is meglepőbb, mivel egyáltalán nem volt rá kereslet, és annak ellenére, hogy nincsen kereslet, annak ellenére beépül egy újabb érdekesség a City Skylines 2 világából. Akkor a mai rész, mint egy final touch-aként, vagyis végső simításaként lássuk ezt a villamost, amely egész New Gurney-t magába fogja foglalni, illetve hát azt kéne megoldani, hogy legyen neki egy kapcsolata, legalább a vasútállomással is, de lehetőség szerint akár itt a kompal is, mert hogy akkor fogják érdemben kihasználni. Úgyhogy szerintem akkor az lesz, hogy bár itt valóban találhatóak
kereskedelmi épületek, de innét fogjuk ezt az egészet indítani, csak itt gyorsan megjelent egy kis hálózati túlterheltség, ez az, amit úgy nevezünk, hogy bottleneck, mert hogy csak egyetlen egy oldalról kapjuk az áramot, közben azért elvégzem a különböző fejlesztéseket is, és akkor megpróbáljuk azt megoldani, ugye az a gond, hogy itt ezen keresztül folyik az összes áram, de most már úgy látom, hogy sikerült ezt a dolgot megoldani, önmagában csak annyival, hogy ide beépítettem még egy vezetéket. Azért ezt jóval könnyebb itt így megoldani, mint például a Power to the People-ben, de nyilván nem is erről szól a játék. Akkor menjünk vissza a villamos építéshez, és akkor én innét indítanám ezt a villamost. Egy házat leromboltam, ezt feláldoztuk, ezzel semmi probléma nincsen. Ahhoz, hogy bármilyen villamosos épületet tudjunk építeni, ahhoz mindenképpen kell legalább egy dipó. Szerintem, mivel azt tervezem, hogy ez egészen a gyárnegyedig ki fog jönni, ezért valahova ide kéne megépíteni ezt a villamos remiszt, és az lenne a cél, hogy mint ahogyan a light rail nagyjából elkülönített pályán tudjon haladni, tehát ne nagyon érintkezzen az úttal. Ezért is gondoltam, hogy még addig építem be New Gurneybe ezt a villamos vonalat, amíg még viszonylag szabadon tudok építkezni, és akkor innentől kezdve már mindent lehet építeni. Nem igazán vagyok oda egyébként ezért a típusú villamos megállóért, mert túlságosan nagy, és ráadásul eléggé nehéz elhelyezni. Gyakorlatilag itt a fél negyedet le kell bontani. Na mindegy, egyébként ez úgysem volt egy nagy valami itt, ez kétségtelen. Úgyhogy most akkor itt megszületik a villamos végállomása. Innét ez úgysem fog tovább menni, mert itt van egy kapcsolat a kikötővel, és akkor úgy kéne vezetni ezt a villamos vonalat, hogy lehetőleg minél több helyet föltár itt New Gurneyben, és érinti a vasútállomást is. Ez nagyon fontos, hogy a vasútállomást is érintse, hiszen ekkor fogják egyáltalán érdemben használni. Ez egy olyan vonal lesz, amely nem fog bemenni a belvárosba, nem is az a célja, hanem helyi funkciókat fog ellátni, csak úgy egyébként, mint New Jersey-ben, illetve Newarkban a light rail. Eleve nehézségekbe ütközik az, hogy hogyan is tudunk fölkapaszkodni ezen a hegyen, de most már megvagyunk. Hát itt azt nem tudom megoldani, legalábbis egy kis szakaszon, hogy teljesen elkülönüljön az úttól, de itt például már lehet. A probléma itt csak a körforgalom, ami útját állja ezen törekvésünknek. Lehet, hogy most föláldozzuk ezt a körforgalmat. Az nagyon tetszik egyébként a CS2-ben, hogy már ennyire szorosan is lehet kapcsolódni az úthoz. Tehát a CS1-ben, hogyha egy ilyen villamos vonalat akarnál építeni, akkor szándékosan hozzáragasztaná az úthoz, mint hogyha ott ismeretlen lenne a light railnek a fogalma, de a CS2-ben ez egészen jól működik. Itt igazából itt szeretnék egy megállót, úgyhogy lehet, hogy még annyival meg lehet fejelni ezt a dolgot, ha ide befér, ez már neccesebb, ez már így nem fog beférni, hogy még egy sétáló utcát is ide tenni, de nem baj, akkor marad az alap tram stop, aztán majd meglátjuk, hogy ennek mennyien örülnek, mennyien nem. Ez mindig egy érdekes kérdés, hogy mennyien használják, viszont hosszú távon biztos, hogy sokan fogják használni,
mert ez egyfajta kapcsolatot fog jelenteni az egész New Gurney városrészben, és akkor amik eddig ide épültek, azok itt le is kerülhetnek. Egyelőre próbálok úgy építkezni, hogy minél kevesebbet romboljak, ez persze nem feltétlenül fog menni, de itt már azért egészen jól el leszünk eresztve. Itt a bicikliutat azt csak úgy tudjuk keresztezni, hogyha egy ilyen kicsi hidat csinál, egyébként nem is néz ki rosszul, akár majd a megállót is lehet oda rakni, és akkor itt már könnyebb építkezni. Ide berakunk egy villamos megállót, ami majd ez a jobban kinéző villamos megálló lesz. Egyszer, meg még egyszer. Ami számomra kicsit aggasztó, hogy nem látom felfele szállni ezeket a csillagokat, ami nem feltétlenül arra utal, hogy ezt most olyan nagyon sokan fogják használni, de ez nem feltétlenül azt jelenti, hogy kirakat szerelvényt építünk, mert ha nem most, akkor majd a későbbiekben. Ráadásul ugye ez arra is jó lesz, hogy majd akkor tudunk az Elevated Train Station-nél is kapcsolatot építeni, metró kapcsolatot, mert valami miatt ez a feltétele. Valahova ide kéne elhelyezni a vasútállomáshoz tartozó villamos megállót, és szerintem akkor ezt úgy fogom csinálni, hogy megpróbáljuk ezt az egészet így kialakítani, hogy ide leteszek egy ilyen megállót, ez itt így folytatódik, csak ugye az a baj ezzel, hogy ezt sem lehetem akármilyen irányba letenni, szóval ez határozottan az a kategória, ami kívánnivalót hagy maga után. Ugye itt most azért nincsen se áram, se víz, se semmi más, mert hogy nem kapcsolódik a többi úthoz, de ezzel mindjárt segíteni fogunk. Egyelőre csak szintben kapcsolom össze, így most már akkor ez jó. Hogy ez itt miért jelenik meg ilyen ikonként, hát kettőt és könnyebbet, úgy olvastam, hogy ez valami bug, úgyhogy ezt majd javítják. És akkor itt kéne azt megcsinálni, hogy itt felemelkedünk, és megpróbálunk úgy megérkezni, hogy még egy picit följebb emeljük ezt a dolgot. A 15-ös magasság már elég lesz, és akkor itt már ereszkedhettünk is. Hát igen. Éppen hogy sikerült ezt megépíteni, és akkor most tudjuk összekötni a másik felével. Ugye ezt már mutattam, hogyha 7,5 alatti mérettel építkeztek, akkor egy ilyen szegélyt fog használni a játék. És a 7,5, ahol még pont ez a szegélyes építkezés lesz, az arra is jó, hogy a hidat is megépíti. Az 5-nél még nem, de a 7,5 az a minimális méret, amely már elég ahhoz, hogy híd is épüljön. Ez egyébként itt nem egy rossz találmány, mert ezt a későbbiekben majd nagyon jó be lehet népesíteni, illetve be lehet építeni, és akkor egészen jól fog ez kinézni, ahogyan a különböző kisebb-nagyobb házak között elmegy majd a villamos, úgyhogy szerintem akkor kicsit megszakítva ezt a villamos építést, én ide be is építkezek, ahogyan tudok, 2x3-as jöhet, és ide is be lehetne építeni a villamos megállót, de baromi macerás lenne lehozni, úgyhogy inkább azt választom, hogy akkor ide rakom be ezt a kettőt, illetve esetleg még ide is kerülhetne további megálló, de ott inkább hagynám ezt a történetet, mert akkor már túl sűrű lenne a megálló kiosztás. Az pedig semmiképpen sem cél. Azt gondolom, talán vége azoknak az időknek azzal, hogy megjelent ez a Road Zones funkció, hogy különböző gyalogutakkal próbálom terelgetni a zónákat,
de azért, hogyha ide beépítem ezt a gyalogutat, akkor lehet, hogy tudunk elérni még valamilyen beépítést. Tulajdonképpen ez működik is, aminek örülök. Folytatódhat itt az angol száz beépítkezés, és itt szinte teljes egészében csak rezidentálokat tudunk építeni. Az az érdekes egyébként, hogyha kereskedelmi negyedet akarok építeni, és nincsen a kereskedelmi negyedre igény, akkor ez nem fog beépülni, itt bármit is csinálok, de hogyha nincs a kereskedelmi negyedre igény, de azt mondom, hogy mixed rezidentált építek be, akkor az bizony be fog épülni, mert a mixed residentál az egyben lakóépület is, és akkor ezt így nagyjából sikerül is kialakítani. Még ide is jöhet egy mixed residentál, folytassuk ezt a villamosépítést, itt jöhet szépen a vasút mellett, és akkor itt át tud menni a gyárnegyedbe. Ugye a vasutat azt nem lehet közvetlenül keresztezni, tehát azt mindenképpen legalább egy 7,5 szinten föl kell emelni. Itt még ezt túl is teljesítettük, semmi probléma. És akkor itt jövünk, itt van egy kőbánya, itt talán már nem olyan mértékű a forgalom, hogy ne férne el az, hogy az úttal együtt megy a villamos, és akkor itt bemegyünk a gyárnegyed szívébe, itt már felszálltak a csillagok, és megyünk tovább. Itt kéne most ügyeskedni azzal, hogy megpróbáljuk átvezetni úgy, hogy ez ugyan áldozatául fog esni, de hát annyi baj legyen, viszont így most már itt vagyunk a dipónál, ezt bekötöttük, és akkor ez még mehet egészen tovább. Én azt gondolom, hogy akár, hogyha csinálunk ennek egy metró kapcsolatot, akkor az egyáltalán nem fog rosszat tenni neki, és akkor itt mehetünk az úttal egy vonalban, és itt már sokkal kényelmesebb a dolog, mert itt már 4 sávos az út, és így tovább tudjuk ezt a dolgot tolni, egészen akár idáig is el tudunk menni, és itt kéne akkor nekünk egy olyan híd, amelynek segítségével át tudunk menni a túlpartra. Ez pedig én azt gondolom, hogy ez a típusú híd lehet, és még lehet egy picit föl is kell emelni. Így. És akkor legalább mégsem fog olyan vakon végződni ez a villamos, mert így lesz egy metró kapcsolata, plusz a kikötőhöz is el lehet jutni ezáltal. Itt most már csak azon bukhat meg a dolog, hogyha nem tudjuk bekötni ezt, de szerencsére ezzel már nincsen gond. Még itt ezt fölemeltem, de ez nem valódi híd, hiszen egy ilyen mólószerűséget csinált, ezzel már mondjuk nincsen semmi probléma, és akkor itt kéne kialakítani valami olyasmit, ami egy végállomás lehet. Itt több minden közül lehet választani. Lehet, hogyha én azt mondom, hogy nagyon a jövőre akarok gondolni, akkor rögtön építek inkább egy ilyen nagyobb villamos terminált, mert akkor a későbbiekben majd innét több vonal is elindulhat. Aztán lehet, hogy ad absurdum a végén még majd az egész belvárost is beszövi a villamos. Egyáltalán nem biztos, hogy nem így lesz. Azt mondtam, hogy nem építek villamos, de hát aztán az, hogy az ember mit mond elsőre, az nem biztos, hogy aztán menet közben úgy is alakul majd. Meg hát különösen azért, mert van ez a jó kis profi új villamos terminálunk, és akkor itt tudjuk ezt így visszavezetni, és hogyha még be sem megy a belvárosba,
akkor is meg lehet azt csinálni, hogy innét a központi terminálból majd gyakorlatilag erre az északi részre, Queensre és így tovább mindenhová jutni fog a villamosokból. Most egyelőre egyetlen egy vonalat fogunk kijelölni, itt azért ezt meghagyjuk egy ilyen közvetlen kapcsolatként. A metró az már nem hiszem, hogy folytatódni fog, de adott esetben majd megoldható a folytatás is, hogyha erre szükség van. Itt nem tudom, hogy egyáltalán építsek-e megállót. Megnézem, hogy a buszt egyáltalán használják-e, de már igazából a busznak sincsen értelme, hogy itt van. Kivéve akkor egyébként, hogyha ide be nem építek még gyáripari létesítményeket. Ez egyébként még itt el fog férni, mert bár erre fúj a szél, tehát jó messzire lesz, mire egyáltalán majd házakat fogok itt lerakni, úgyhogy így akár akkor létjogosultsága lehet még egy villamos megállónak is. Ezzel a busszal meg majd kezdünk valamit, szerintem másik irányba fogom majd ezt elküldeni, még ide is be lehet építeni a villamos megállót, ugye azért ezt a típusú villamos megállót használom, mert ez 60-as komfortfokozatot nyújt, szemben az alapjátékban is elérhető 10-es komfortfokozattal, illetve az újabb, nem túl szerencsés, nekem annyira nem tetszenek ezek a villamos megállók, ezek a tram junction, meg tram parallel stationok, bár az is igaz, hogy historizáló városban nagyon jók, ezek 40-es komfortfokozatot nyújtanak, illetve a Small Tram Plaza az 50-es komfortfokozatot, viszont az 3 parkpontot is fog adni. És a többi Tram Plaza, tehát a Large, illetve a Tram Terminal is 50-es komfortfokozatot. Szerintem ezt a 60-as komfortfokozatot ezzel a művészi megállóval kicsit túllőtték, de hát lehet, hogy ennyire szeretik ezt a megállót. Akkor itt ezt meghúzom. Ez egyébként működhetne úgy is, hogy fejpályaudvarként, egy villamosos fejpályaudvarként, de én mégis azt gondolom, hogy nekem jobban tetszik, és az áramlás is könnyebb lesz abban az esetben, hogyha nem fejpályaudvarként, hanem átmenő forgalomként építem ezt meg, és akkor szépen így. Nem lesz ez olyan nagyon hosszú villamos vonal, de arra, hogy New Gurney város részeit feltárja, arra pontosan megfelelő lesz, és a későbbiekben természetesen majd a villamos mentén lehet tovább terjeszkedni, tehát ez mint egy kijelöli a fejlesztési irányokat. Ide majd még be lehet rakni egy megállót. És na ez az, amit rühellek, mert ő úgy gondolta, hogy kényszeríti azt, hogy itt fejpályaudvar legyen, úgyhogy ezt még mindenképpen át kell tenni, hogy ez ilyen szép átmenő legyen, és akkor választunk neki egy színt. Hát most nem a sárgát fogom választani, hanem ez a Newark-i, de talán a Hudson Rail, Light Rail is, ami New Jersey-be megy, az is inkább ezt a zöldes színvilágot idézi, úgyhogy most zöld lesz ez a villamos is. Kicsit világosabb zöld, mint a New Jersey villamos, de így akkor el tud indulni a forgalom, és remélhetőleg meg sem tekeredett a vonal. Ezzel a busszal meg majd valamit kezdünk, szerintem amúgy sem túlságosan kihasznált. A New Gurney Lokál 1%-os, nagyon változó egyébként, hogy mennyien használják, mert például az 5-ös buszt az 56% használja. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ez volt a hétfői City Skylines, azt gondolom, hogy elég sok mindent sikerült építenünk, és elég sok mindent kell még fejleszteni, majd New Liberty városába. Most, ha itt megakadt a forgalom, akkor ideges leszek, de úgy tűnik, hogy nem akadt meg, csak
meg kell várni, míg elvonulnak a hajók. Ugye azután sajnos összetorlódtak a villamosok, de szerintem majd ezt úgyis ki fogják egyenlíteni a végállomásnál, és különben is még most mennek ki az első járatok, ezt pedig, hogyha akarjuk, még egyel bővíthetjük. Szerintem, mivel fogom még ezt hosszabbítani, ezt a villamos viszonylatot, ezért ez el is fog kelleni. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és akkor jövő hétfőn jövök egy újabb City Skylines tartalommal. Figyeljétek addig is az Andrew City Life-ot, mert újabb, érdekes és izgalmas játékok jönnek a gazdasági, stratégiai és városépítő játékok világából. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!